A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Hát ma csönd lesz, mert elektromos adás következik, de két újdonságnak számító jármű. A Mercedes-et fogunk kezdeni, ha jól tudom, az Jánoshoz áll közelebb, ugye tudásilag. Mesélj nekem erről a B-osztályról, ami alapvetően egy ilyen, hát egy családi modell, nekem sosem volt a kedvencem, főleg azért nem, a rendőrségnek van belőle, és na mindegy, jó, hagyjuk. Ezt nem fejezem be, ezt a mondatot. Nekem ami egyetlen furcsaság, hogy van bennem egy ilyen kép, hogy 17 környékén, mikor ezt bemutatták, nem sokkal utána beszéltek róla a Mercinél, hogy mivel az első pillanatban nem volt így sikeres, hogy ezt így ki is fogják vezetni a kínálatból. Ehhez képest itt van egy új autó. Ugye alapvetően ez a BMW 225 XL, mert az X-es tud csak lenni. Igen. Ugye az első kerekes, ez egy fontos info. Annak ez a vetétársa, ebbe ez a nagyon ismert 1332 köbcent is, ami Renault-ban meg minden másban láttuk már motorban. Csak mindegyikre azt mondják, hogy a Merci motoros, Merci na motoros, most akkor Merci-ben Merci, Renault, Nissan, és azt hiszem Mitsubishi-be is, és Dacia-ba is van ez a motor. Annak a 160 lovas verziója van ebbe, és akkor mellé van még egy 75 kW-os elektromotor, és akkor így, ha a kettő összeáll és minden stimmel, akkor 218 lóerő, és ez nem ebből jött, és 450 Nm-es nyomaték, ugye itt a 450 inkább, és abból 300 elektromos rész, tehát hogy ott. Azt hiszem nagyobb, ugye így, mert 60 vagy 65 a BMW-ben a elektromos rész. Az kisebb, egy kisebb. Igen, tehát ennek az elektromos rész erősebb. Meg ugye az egy 3 hengeres. Az egy 3 hengeres 1.5-ös, ez meg egy 4 hengeres 1.3-as, tehát hogy ilyen teljes kombó, de igazából egymás vetétársai, még ha jól emlékszem, ez könnyebb valamivel, de szerintem ilyen apróság a különbség. Ugye a legnagyobb különbség az, hogy a BMW összkerekes, ez pedig csak első. Mi Jánossal próbálunk azért a fejlődésnek gátat szabni, bármennyire is nehéz, de te vagy a csapatból az, aki tényleg szereti ezeket. Van is elektromos autód, néha elég nehezen kaparlak ki egy ilyen elektromos autóból, mert itt forgatások között itt rendetlenkedsz. Hozzád hogy áll közel ez a fajta világ, illetve ez a Mercedes? Még nem volt szerencsém ez az autóhoz, úgyhogy nem tudok róla egyelőre véleményt mondani, de majd mindjárt meglátjuk. Nézd, azért természetesen én is szeretem azért a belső égésű motorral felszerelt autókat, de mondjuk bizonyos környezetben abszolút el tudom fogadni, hogy az elektromos hajtásnak is van létjogosultsága. A plug-in hibrid az egy érdekes megoldás mindig, ugye, és nem nagyon tudja egyik gyártó se, hogy mindegyik más megközelítéssel fogja föl a helyzetet, hogy mennyire nagy a benzines vagy a belső égésű motor, mekkora az elektromos hajtás, milyen arányban van a kettő, mekkora aksit csatoljon hozzá, ugye az autó súlyát mennyire növelje, és mennyire inkább csak a pillanatnyi gyorsításra segítsen rá. Ugye láttunk már szélsőségeket. Én arra vagyok kíváncsi, hogy a Merci ebbe a B250-be ezt hogy tudta kombinálni. Egy kollégám, aki járt már ezzel az autóval, ő nagyon elégedetten nyilatkozott róla, azt mondta, hogy még autópályatempónál is, ahol szinte csak a belső égésű hajtott neki, teljesen elfogadható volt a fogyasztása, tehát szerintem egy jó kompromisszum. Na ez az, amire most nem fogunk rájönni, de viszont arra, hogy itt hogy mozog, azt meg fogjuk látni. Játszátok le, és akkor nézzük, ki kezd a Mercivel. Megyek én akkor. Jó. Ő meg akarja látni. Nem tudom, kell-e melegíteni az Eco gumit? Szerintem nem. Nézz egy hőmérsékletet, ha már még mielőtt elrajtolsz, azt még mondjuk meg a nézőknek. Ijedjünk meg. 50-et elérjük már? Nem, 47,3. Csoda, hogy nem vagyok jól. És ebben már a szép Mercedes nagy monitor van benne. Azt én nagyon szeretem, ezt a dupla kijelző. Azért nagy tévé van. És ahhoz képest, hogy nincs hangja, mégis be van indítva, mert érzem, hogy jön ki a klímának a kellemes hőmérséklet. Annyi, hogyha itt én kameraképemet látjátok, és egy kicsit kikacsingatok jobbra, akkor egy kis jövő heti spoiler. János már a sárgákat nézi a háttérben, és igen. Látjátok, ezt mondtam, hogy ennyire utálja a villanyvilágot. Igen. De azért szerencsések vagyunk, hogy a Csabi itt van velünk, mert így legalább valaki tud még érdeklődni. Figyelj, azért erre a műszerfalra nehéz azt mondani, hogy nem szép, azért ez jól néz ki. Jó, a Berciknek nagyon szép most a belső. Én egyébként
jobban belengolom, a nehéz autókat nem szeretem. Igen. És itt És meg így meg ritka a kizárt. könnyű. Igen. Igen. Na, megpróbáljuk? Hát mi erre várunk. Röffencs be! Megy is. Ó, Egyébként ami nagyon fontos szerintem, hogy ez a villanyvilág is azért valamennyire rá van a lóerőre így feszülve, mert érdekes módon, akik hoznak nekünk, főleg tesztautókat, mindig mondják, hogy ez nem idevaló, nem ide, de az ismerőseim közül, akik elektromos autóban gondolkoznak, mindig kérdezget, hogy itt miért ment, meg hogy megy egyenesben, meg minden. meg hát az elektromos autóversenyzés is erről szól, hát Igen. miről beszélgettek? Tehát azt nem értem, hogy úgy szeretnénk kommunikálni, hogy ez zöld, de egyébként mindegyik sok száz lóerős és nagyon erős, és ugye eznek a Porsche Taycan és a Tesla Model 3S Igen. performance-a, meg Model S-ből ugye a legnagyobb. Közben elrajtol, csak mondom. Ja, De mindegy. de szerintem beszélgessünk másról is akkor. De nem a kör alatt, ja nem, itt nem lesz hang, akartam, hogy a kör alatt lehetne ezt hallgatni, de... Miért elúszott a feneke? Igen, mert még hideg az echo. Nem kellemetlenül lassú. Nem, egyébként. De ezek most már ilyenek. Ha belegondolsz, az elektromos minivel még élveztem is a körözést. Soha nem lenne olyanom, de... Én nekem az utcai tesztek miatt van bajom mindig a pluginnel, hogy akárhányszor ültem melletted ilyenekben, a fogyasztása, amire verik a nyálukat, az sosem alakult még úgy, mint amire verik a nyálukat. Hát ugye akkor fogyaszt keveset, Ha nem mész vele. ha annyit mész vele minden nap, amennyi az elektromos Hát én ezt hatótávja. értem. Figyelj, nem megy ez rosszul. Nem. Nem. Jó is mondod. Lehet, hogy még itt elnézést kell kéregetnem. 91 az átmeneti sebesség. Az is jó. Az is jó. Ugye itt valami készül. Ott meg olyat csikorgott, hogy majdnem elment a rallycross körre. Mondjuk valószínűleg az Eco gumi az könyörög ezért, nem? Igen. De mondjuk azt a legegyszerűbb lecserélni. Igen? Egy jobbra. Hát miért? Ja, egyébként. Semi-slickre. Valami. Most akkor kicsit többet fogyaszt, 1-2 decivel, de legalább... Hát ha nem is semi-slick, de valami utcai sportgumira. Ha valaki kanyarogni vágy vele. Nem a fogyasztást fogja nézegetni. Úgy mondanám, hogy Zsoltunk lezuhant, vagy leesett. Oly. Hűha! Itt már 3-szor kellett befordulni, mert közben belegugolt. Júj, micsoda féktáv! Az egy jó lágy. Azt látható, hogy... 52,368 idő, 1 perc 39,150. 52-3? Az azért nem rossz szerintem. 52.3 ugye volt ez a 300E, amit mondtál, az 50,508. Megnézem ha nem nézem meg. Ide, hibrid. Hibridek és vagy pluginek között az 508 hibrid mögött van egy századdal, és CRZ-t tud megverni 6 tizeddel. Ami egy sportosnak beállított autó. Igen. De konkrétan az LS500H, amit szintén sokat szídunk a műsorba, annál csak 5 tizeddel lassabb. Azért az is baj. Már az LS-nek. Igen. Szerintem az egy korrekt idő. Igen. De figyelj már, elmentél egy csendes autóhoz, visszajöttél egy hangossal. Egy hangos. Hát elindult a hűtés. Meg a motor. 52.368, amit Jánossal mi jónak ítélünk. Kiválasztottam a hibrid és plug-in hibrid listát. Itt az 508 van előtte egy századdal, de 5 tizeddel van egy LS500 hibrid előtte, és az inkább az LS500-nak kellemetlen. Mercin belül viszont így E500 meg X350 között van. Azért az E500 is. Igen. Mondjuk az... Jó, az egy régebbi mutatványos jó, meg cucc az volt. messzebb van, hogy látom. Igen, azért az egy másodperc. Nem rossz, nem nagyon tudjuk hova sorolni, mert hát a mindennek a kellős közepe szabad levegőn van. Most Figyelj, is. szerintem ez jó időnek számít, én úgy érzem, még ez ilyen kis szabadidőautók is az ilyen 52-6 meg ilyesmire szoktak lenni, meg 53. 53, csak hogy tudjátok mihez hasonlítani, a ma reggeli első forgatásunk ugye az Ibiza meg a Fabia RS között van mértani középen, de úgy, hogy az Ibizával 2 századra vannak. Azért Jó, egy- hát ez teljesen ott más. Teljesen más világ csak. Igen. Ez az autó egy lágy autó. Igen. Tehát Hát ezt láttuk a féktávotban. ő egy lágy autó egyébként, de annak ellenére tök kellemes. Tehát ezekkel a iszonyat magas oldalfalú gumikkal, amik teljesen nem erre valóak. Tehát abszolút
Szerintem Budapesten közlekedni biztos, hogy hibátlan, a rossz minőségű úton szerintem ez gyönyörűen kivasalja. De viszont itt is élvezhető, tehát billeg az autó, ez tény, de gyorsít, teszi a dolgát, és tök jó, hogyha egy jó rákormányzom, még a hátulját be is mozgatja. János, menjél. És nem veszi el a parazsat, azt tetszett. Az nagyon fontos. Igen. Úgyhogy én megmondom őszintén, szerintem abszolút élvezhető volt. Még így is, holott. Na, most nyugodott meg. Elfújta a motort. János beült, elfújódott rögtön. Szóval egyáltalán nem érzed alulmotorizáltnak, így a villany, ahogy rátol, nagyon kultúráltam. Ami tetszett, hogy tök harmonikusan működött, tehát most nem az van, hogy érzed, amikor bekapcsol, meg kikapcsol, meg hanem olyan nagyon finoman működik. Nekem pozitív élmény volt ez, azzal együtt, hogy nem feszes, meg nem idevaló, meg semmi, de hát ezt tudtuk előre. A jövő családi autója tényleg. Szerintem ez egy tökélhető kompromisszum. Most így azt mondom, ha így azt nézed, hogy plug-in hibrid és kis motor legyen, de azért... Csak fogyasztjon jól. Nekem mindig az a rákfenének, a plug-in. De ez nem érződik nehéznek. Tehát valószínűleg sikerült egy olyan kompromisszumot találni, és valószínűleg a hátuljában van azért a súly, vagy ugye úgy van elosztva, és azért tudom a hátulját kicsit itt rakosgatni, de ez tök mókássá teszi. Ilyen 225 XL BMW-t azt vezettem már, azért az sokkal darabosabb ennél sajnos. Az egy korábbi konstrukció, de az ennél jóval darabosabb. Hát nyilván ez a világ fog elképesztő módon fejlődni. Arról nem beszél, hogy ebbe egy ilyen 8 fokozatú váltó van, és fogalmat sincs, hogy mit csinál, de teszi a dolgát. azt jól csinálja. Igen, tehát hogy pont az a jó, hogy gőzöm sincs, mit csinál, hányasban van, de megy. Szóval, hogy itt ebbe sokat léptek előre, ez az igazság. Igen, az látszik, hogy dolongél azért. Igen, de mondom, hát amikor a befutás után megálltak, akkor igen, a féktávon is előre billen. Nem, ez lágy. A gázadásra is egyből az eleje megmozdul, de hát... Halljuk, tudod-e bármit faragni? Van ebből sportinki vitel. 1 másodperc, tehát szerintem itt is be fog az majd jönni, hogy az elektromos nem fogja annyira segíteni. Nem bírja. Maradt az 52.3. És ez egy eco-kontakt. Igen, ezt már végig mondtam, hogy ez egy olyan gumi. Ez egy zöld gumi. Igen. 1 másodperc hátrány, úgyhogy azt gondolom, hogy már megint az van, hogy az elektromos nem feltétlenül tudja még egyszer ugyanazt leadni, vagy legalábbis az elektromos rész. Mert olyan nagyon-nagyon túl sok hibát nem láttuk a körödben. Nem. Lehet, hogy itt az elején kicsit túl óvatosan kezdtem, mert nekem már nem muszkált, tehát meg lehet, hogy most már meleg a hátulja. Most már fogja. Igen, tehát hogy nem fordult úgy be, de ettől függetlenül szerintem a legélvezetesebb teljes zacskó, amit valaha vezettem. Tehát, hogy... És ez pozitív értelemben, tehát hogy én vigyorogtam bent, tehát hogy ahhoz képest tényleg, hogy egy billeg, meg ilyen lágy az egész érzés, van benne erő, amire panaszkodtunk itt akár a versenyautóknál, hogy ledifferál, meg minden, nyomod a gázt, és így kanyarodik kifelé, és valamennyire gyorsít is, ahogy beérsz az egyenesben még jobban természetesen. És az, hogy bár lehet, hogy merült, de hogy ilyen nagyon kellemesen húz. Tehát szerintem ez a teljesítmény, az összteljesítmény, amit a két motor összerak, ez egy ilyen autóban teljesen elég. Itt versenypályán is úgy éreztem, hogy haladok előre. Utcán, meg autópályán szerintem még inkább így van ezzel, szóval nekem egy nagyon pozitív csalódás így összességében, mert eleve nem nagyon szeretem ezeket a méretű autókat.
plug-in hibrid se az én világom, de így összességében így ezzel a látsággal együtt is sokkal jobb, mint amire számítottam. Valahogy olyasmi, mint a mini, elektromos minibe is kiszálltam, és milyen jó volt vele körbe menni. Sose vennék ilyet, de jó vele menni. És ugye a minikre is ez igaz. Én a váltójáról mondtam BZ-nek, hogy tök jó váltó, mert fogalmam sincs mit csinál, de jól megy. Vált, igen. Vált, és igen. néha amikor úgy érzed, hogy most már úgy bőg, meg minden, hogy valamit meg kéne nyomni, jó, hogy már váltott. Tehát, hogy Ennyi pozitívum után belül folytom a szót. Na jó. És áttérünk a Fordra. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor a Ford, mint megtudtam, a lovacskás autó nagy kedvence a lányodnak. Ez egy van. lovacskás autó, és hát amikor forgatjuk, akkor nagyon nagy újdonság, amikor a nézők szerencsétlenek látják, akkor már valószínűleg nem annyira nagy újdonság. De szerencsés nézők, akik láthatják. a szerencsés nézők azok itt láthatják most élőben. Próbarendszámmal hozta ki a Petrányi csoportból szokás szerint Szabolcs barátunk. Ez a Mach-i. Ez a Mach név, ez az én világomban egy, hát jóval jobbra hivatott volt, Mach 1-ként. Volt szerencsém ülni olyanban Amerikában, de hát most ez az új világ. Csabi, mesélj, hiszen ez megint csak a te világod. Mármint, hogy elektromos? Mármint, hogy elektromos, igen. Nem, a lovacskás. A lovacskás. Ez egy Mustang Mach-i névre hallgató autó, ami teljesen új irányvonal, hiszen... Aki főszitta magát, mert hogy ez nem Mustang, Hát de úgy néz ki. Fölfújódott Mustang. Úgy néz ki, az eleje is olyan mustangos, meg a hátsó lámpák is mustangosak. Egyébként meg ilyen kis lufika. De nagyon kíváncsi vagyok rá. Ez abból többféle motorizáltság és hajtáslánc van, meg akkumulátorcsomag, meg ilyesmi. Ez a hosszabb hatótávolságú, tehát a nagyobb akkumulátorcsomaggal felszerelt autó, viszont hátsó kerékhajtással. Tehát ez 290 lóerő, 430 Newton. Cserébe 610 km. Cserébe 610 km, tehát ez a long range kivitel, úgyhogy ebben elég nagy aksi van, azt hiszem 88 kWh-s. Ebből van erősebb, van összkerekes, van mindenféle. Most ez az egyik első fecske, ha úgy tetszik, vagy az első lovacska, első mustangocska. Meglátjuk, kíváncsi vagyok erre, nyilván ennél még van följebb is, hiszen lesz összkerekes, meg lesz sok száz lóerős, tehát ami majdnem dupla ilyen teljesítményű. De én azt gondolom, hogy ez például egy nagyon jó ilyen referencia vagy alap tud majd lenni az elektromos világban. János, te azért, mint tesztautó használod ezeket a kocsikat, de ilyenben tudomásom szerint még te sem ültél. Nem, ugye nem nagyon éreztem a szükségét. Negatív barátunkat hallhatjuk. Nem, én az elektromos világot nem. Lassan munkanélküli lesz. De tényleg, igen. De szerencsére nem. Tehát, hogy, Vagy csinálunk ilyen oldtimer műsorokat már, csak nem? Igen. Tehát, hogy az a legviccesebb, mikor olyan márkák, akik így szórják az igét, hogy az elektromos a jövőt, annak a műszaki emberével találkoz, és mondja, hogy hát azért nem, de hát most ezt kell csinálni. Tehát, hogy szerencsére azért jó sokáig lesz még robbanómotoros bármilyen autó. A dízelek szerintem azok fognak egy kicsit most háttérbe szorulni. De ettől függetlenül, igen, hogy ha nem Mustangként lenne itt idehozva, hanem ez csak sima Mach-i lenne, vagy minden, akkor egy picit nekem szimpatikusabb lenne, furcsa ezt Mustangnak hívni. De Szabi annyi jót mondott róla, hogy ettől még lehet, hogy jó. Tehát, hogy viszont én a motorhangot azt mindig hiányolni fogom belőle, de Csabinak ez egy tök jó próba, mert ő tényleg kezd ilyesmi. Akkor játszátok le. Megyek én. Menjél te elsőnek. Bemelegíteni az ekogumit. Főleg azért, mert úgy látjuk azért, hogy az elektromosoknál fontos az, hogy ki megy elő és ki megy Nehogy hátul. nagy gázt. Tényleg, spórolj neki, mehetsz. Ugye közben, Csabi, azt beszélgettük, hogy szerinted az iX3-hoz lehetne hasonlítani, amivel nem mentünk annyira régen, nyilván 1-2 hónapja. Egyértelműen ahhoz kell hasonlítani. Mert hogy azért az méretben, meg kialakításban nekünk ez olyasminek tűnik. Ennek nagyobb az aksia, annak 74 kWh-s az aksia nettó, ennek 88. Hatótávban is ez több, ugye annak VLTP 460, ennek 610. Aha. Tehát ennek egy picit nagyobb az aksia.
önsúlyban nem tudom, hogy ez pontosan hogy jelentkezik, mert még nincsenek meg erről a hivatalos adatok, azt nem tudtuk meg, de teljesítmény oldalról, meg hajtásláncilag azért nagyon hasonló, hiszen a iX3 286 lóerő, 400 Nm, ez 290 lóerő, 430 N, hátul hajt mind a kettő, szóval mind a kettő ugye ez a SUV kialakítás. Akkor mondok oda egy időt, az egy 51-2-23. És az elég jót ment. És az nem egy rossz idő. Itt egyedül ez a nagyon ballonos gumi lehet egy pici hátráltató tényező szerintem. Ami gyakorlatilag ugyanaz a gumi, mint a Mercin van, tehát az Eco-Contact. Igen, Eco-Contact, igen. Tehát igen. Nyilván ez nem a legsportosabb irányzat, de meglátjuk, kíváncsi leszek rá, hogy... Hát én is nagyon mit tud. Szerintem nagyon adja magát az összehasonlítás, így ilyen szempontból pont jó, hogy ezt a kivitelt sikerült Szabinak hozni. Aztán majd amikor érkezik összkerék és űrhajó hajtás, majd nyilván azt is megnézzük. Majd azt jövőre látjátok, mert majd ősszel biztos kapunk olyat is. Figyelj, elment, és nem kellemetlenül lassan ment el, így mondanám. Nem. És mozog a kanyarokba. Persze. János tépkedi a jéghideg gumit. Tényleg milyen hőmérséklet van? Nézel egyet nekem? Elértük-e már az 50 fokot? ...45 fél. 45. Most stagnál. Igen. Még délután félek, hogy... Figyelj, a sikáról lepattanás az egész jó volt, csak egyet köhögött bele. De cserébe úszkál neki. Hátulja. Látod? Úszkál és dülöngél, keresztbe jön ki a tevével. Ezt tudjuk, Vidának ez nagyon megy, tehát az X7 óta tudjuk, hogy ő vele azért van baj. Egyébként vess meg érte, de szerintem jól néz ki az autó. Ne, nekem is tetszik, nincs ezzel baj. Fogadjunk, hogy széles vigyorral az arcán fog visszatérni. Jó esélye. És jó bemelegíti neked a hátsó gumikat. Akkor felejtsem el a köridőt. Hát, azt már szerintem az elektromos hajtás miatt is elfelejtheted. Igen. Úgyhogy autózhatsz a népnek, ha gondolod. Az az igazság, hogy jó, megnézzük. Jó. Mi. Na, most ilyen kultúráltabb. Egyel kultúráltabb volt valóban. Na, halljuk. Mesélj. Nagyon vicces. Lehet vele egy kicsit driftelni. Láttuk. És láttuk, Csabi, vagyis ez Szabolcs rögött is. Igen. Na, így már tetszik. Jó kocsi. Mondtam, hogy így fog szállni. Így már tetszik. Azért, mert a legtöbb elektromos mindig beavatkozik mindenbe. Még abban is ebben nem kéne. Így, hogy mindent kikapcsolt, így a minimális csúszást enged, de pont az, ami még kellemes, tehát hogy amikor még nem drift, de be tudod fordítani az autót, és amikor elkezd úszni, akkor lehet, hogy viszonylag bátran adni a gáz, de egyben nyitogatni kell vissza a kormányt, hogy nehogy azt a kormányszöget érzékelje, hogy mindig úgy, hogy úszik, és akkor kicsit vissza. És erre még nem éreztem rá, amit pont nálatok is beletorpant egyszer, de nagyon vicces. Az élet, hogy milyen, miközben Csabi elmegy, akkor elmagyarázom. Ennyit hogy... spóroltunk az időmérésén. Ennyi, igen, hogy nem szakított az autó, úgyhogy a Jani ideje meg lesz, itt már, én most még nem tudom, de már telemetriából mire ti látjátok, akkor már itt meg tudjuk mondani. De nyilván az csak félig csalós idő, mert ugye mindent mindig fotocellával mérünk. A telemetria idő az nem mindig ugyanaz, de majd mondunk egy telemetria időt, és akkor meg bízunk benne, hogy a Csabi ideje az meg lesz pontosan. Úgyhogy mondom, nagyon jól nézett ki, meg hát Csabi áradozik róla. Tehát az halkan elmondom itt kamerán kívül, persze leadjuk, hogy már Szabolcsa már okoskodott, hogy egy hétre megkaphassa. Már matekol. Ez egy nagyon magas oldalfalú gumikon lifeg nagyon, tehát egy kicsit túl lágy így az érzés benne, főleg ha Mustangként nézel rá. De az, hogy így lehet fordítgatni gázzal, meg hogy jó ereje van így is, tehát hogy nem kell ennél sokkal erősebbnek lenni, az jó. Nagyon kellemes, ahogy elindul, meg a gázpedál alatt tudod szabályozni. Ugye régebben volt egy-két elektromos, ami vagy felső állás, vagy alig ment, utána meg tudod, nagyon megjött a nyomaték. És ugye azon élvezkedtek az emberek, hogy elindul a lámpánál.
ez biztos nagyon jó. Igen, csak adagolni nem amikor lehet. kanyarba adagolni kellett, például ilyen volt, ha nagyon réges megpörgésem, ugye az M35 Jézusom, a hibrid, igen. Amit ugye lenyomtam a gázt, nem történt semmit, tovább nyomtam, és utána meg rászabította a teljes elektromos nyomatékot, és úgy forogtam vele, mintha Igen. azt akartam volna. És milyen a belső világ egyébként? Milyen a kocsi maga? Hát, mintha egy Tesla-ban ülnék szerintem. Igen? Ugyan a nagy kijelző, csak szerintem egy picit jobbnak hat az anyagminősége. Szóval amúgy egy nagyon kultúrált autó, meg nagyon jól néz ki, tehát hogyha valaki ilyeneket nézeget, szerintem érdemes elmenni megnézni, mert nekem ezt az EX3 feelinget, ami ugye a legnagyobb vetélytárs, azt hozta, ugye nekem jobban tetszik, hogy még lehet vele egy kicsit játszani is, tehát játékosabb maga az autó. Mert egy állat vagy? Igen. De ugye hatótávban is tudja azt, tehát hogy egy csomó mindenben tud valami hasonló. Hát sőt, hát hatótávban többet tud. Hát igen, a nagyobb a long range. Ugye az X3-ból Igen. egyfajta aks van. Igen. Itt a nagyobb aks is az többet tud. De hát egy picit, ha játszol a gázzal, így befordíthatod. Abszolút néztem. Először a gumin csúszik, aztán utána meg úgy egyébként is. Szerintem nagy. Milyen szép guminyomok vannak már mögöttetek. Ó, oda is úsztatja, oda is. persze! Marha. Viszont 93 az átmeneti sebesség az elmúlt időszak legjobbja. Figyelj, tehát hogy Tehát, oda menni, oda megy? Nyomaték Igen. is van. A nehéz tömeg az főleg a kanyarokban, amikor így elkezd kicsit lifegni a gumin, akkor érződik, hogy nem olyan gyorsan áll vissza az ívre. De tényleg Csabi is azt mondja, hogy egyébként meg jól néz ki, jó a mérete. Hát meg egy ilyen design termék. Meg kell szoknunk, hogy mai ez lesz. modern világban azért ez Igen. az is számít, hogy néz ki. Az, hogy a kilincs egy ilyen kis pici szegély, Láttam, és igen. a gombot kell nyomod. Igen. Rázóig úszva, mert semmi nem számít. A vadlovacska még benne maradt. De egyébként így, hogy ennyivel játékosabb, mint az X3, így a Mustang vérből egy pici megmaradt. Nem úgy néz ki, meg minden, de legalább lehet valamit játszani. Első kör 52,865, összidő 1 perc 40,079. Hát azért másféllel lassabb, mint az X3. Szerintem ez a magas oldalfal a gumi miatt van. Igen. De egyébként Fordok között, aztán igen, kellemesen füstöl a fék. De Fordok között például jobbat megy 6 tizeddel, mint egy Kuga. Hát annál érdemes is. De, na, az a fékezgetős Kuga volt, tudod. Még mindig el akarod vinni egy hétre? Igen. Jó, jó. Az Igen. X3-nál másféllel lassabb a te időd, nyilván Janiért nem tudjuk, majd megtudjuk. Igen. Azt szerintem alig majdnem ugyanaz volt. Viszont a fékezgetős Kugánál meg 6 tizeddel gyorsabb Simán. a cégen belül. Simán. Figyelj, ő alapvetően lágy, de nagyon, nagyon mókásan mozog, tehát szerintem az a másfél az sok, tehát hogy nyilvánvalóan az azért szerintem sok, valószínűleg súlyban sem sokkal könnyebb ez az autó, ha egyáltalán. De egyébként, hogyha azt mondom, hogy ez a másféle lassabb, ez még mindig 52-800. Azért az még mindig Úgy nagyon meg jó. még mindig nagyon jó a szám. Igen, Azt felejtsük el. nagyon mókás vele menni, tényleg. Nagyon vicces, hogy ilyen finoman csúszik a hátulja, meg minden tök Azt jó láttuk, hogy élmény. vicces, mert itt ráúsztattad a rázóig, ahogy a kell. nyomokat az... Igen, tehát elképesztő jó. Még mindig szeretném próbálgatni, úgyhogy vessetek meg, de tetszik. Nekünk is tetszik, köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk. Tartsatok velünk majd jövő héten, és addig is Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! A Maki esetében a gyorsulási értékünk egészen kellemes 3,72 másodperc, amit Csabi ér el, és nála realizáljuk a leggyorsabb tempónkat is a hosszú egyenes végén a második körben 115,21 km/órával. Egészen vállalhatóak a gyorsulási értékek is, hiszen a maximális gyorsulásunk 1,1 G, míg a maximális lassulás 1,6 G. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.